Ich begrüße unsere liebe Zuschauerinnen und Zuschauer. Sie sehen das Ungarische Magazin. Bleiben Sie mit uns. Vorauftritte im Vármegyeháza. Zum achten Mal wurde das Deutsche Nationalchortreffen im Sechszáll organisiert. Tag der Heiligen Jungfrau. Die deutsche Gemeinschaft feierte die Geburt der Jungfrau. Ein Treffen der Geschmäcker, Gerüche und Kulturen. Das multikulturelle Mohács wurde vorgestellt. Erntetag. Die Veranstaltungsreihe Surgetin 750 ist zu Ende. Dieses Jahr fand das Deutsche Nationalische Chortreffen im Rahmen des Weinlesefestes bereits zum achten Mal in Sechszáll statt. Deutsche Hörer aus verschiedenen Landesteilen kamen in die Vármegyeháza, um gemeinsam im Saal die musikalischen Traditionen ihrer Nationalität zu bewahren. Der Sechszáller Mondscheinchor organisiert seit 2012 Chortreffen, deren Ziel ist, ungarndeutsche Hörern aus verschiedenen Teilen des Landes zu ermöglichen, zu zeigen, was sie können. In diesem Jahr wurde die Veranstaltung im Festsaal der Vármegyeháza organisiert. Das Programm für heute ist, erstmal kommen die Begrüßungsworte von der Vorsitzenden der Deutschen Selbstverwaltung zu Sechszáll, von Anna Farkas. Und danach kommen die verschiedenen Chöre. Unser Gast ist noch Esther Töttösch. Sie ist eine Schülerin und seit ein paar Jahren studierte Akkordeon zu spielen von Istanbul. Die Chöre kommen heute aus Mösch, aus Erd und aus Bonhard. Und am Ende des Programmes werden alle Chöre auftreten und wir werden gemeinsam das Lied auf der Lüneburger Heide singen. Bei der diesjährigen Veranstaltung sangen 4 Chöre, von denen der Rosmaring Deutsche Nationalchor aus Hanselbeck die weiteste Anreise zum Treffen auf sich nahm. Az Érdi Rosmaring Kórus 2009-ben alakult, 2010 óta vezetem én az együttest. Érd nagyon nagy város, jelenleg már több mint 80 ezer lakosa van, de igazából saját német nemzetiségi hagyományai nincsenek, ugyanis a város a betelepülőktől lett ekkora, tehát különféle nemzetiségek élnek ott, de sajnos az elmúlt évtizedek alatt sem sikerült saját hagyományokat teremteni. Egy kis közösség alakult ki, akinek fontos volt a német hagyományok őrzése, és hát az őseiknek, a rokonoknak, a hagyományainak az őrzése. Az én családomban is még az 1700-as évekből érkeztek ide Németországból az őseim. Tehát a kórus azóta dolgozik együtt. A dalainkat éppen ezért nem saját magunk területéről gyűjtöttük, hanem német területről, illetve az ország különféle német lakta területeinek a dalaiból állítottuk össze a repertoárunkat. Igen, sok mindent énekelünk. A kórusnak mintegy a fele az, aki nem igazán német, nincsenek német gyökerei, de nagyon megszerették, hallgattak minket, és nagyon megszerették ezt a zenét, és így hozzánk csatlakoztak. Jelenleg mintegy 20-an énekelünk, és a repertoárunkban, tehát ezeket a dalokat válogattuk most is össze. Úgy gondoljuk, hogy Érden nagyon fontos a mi szerepünk abban, hogy az kisérdi német közösség érezze azt, hogy mit tettek az őseik, és a hagyományokat próbáljuk őrizni ezzel, hogy a zenét, éneküket énekeljük. Unter den Mitwirkenden war auch der Chor der Deutschnationalen Vereins von Mösch. Mösi Német Nemzetiségi Klub az 1991-ben alakult. A klub keretein belül annak idején alakult egy tánccsoport és egy énekkar is. A tánccsoport az sajnos már nem működik, viszont az énekkar az még mindig működik 10-15 fővel.
elsősorban német nemzetiségi énekeket adunk elő, amiket helyben gyűjtöttünk, de az ország minden tájáról ismert helyben nem sok ének maradt fent, hiszen a kitelepítés miatt nagy számban elvesztek az énekek. De egyházi énekeket is énekelünk szívesen, és a Landesrátnak az egyházzenei fesztiválján majdnem minden évben részt veszünk. Most idén itt a szüreti fesztiválon a kórussal ezen a találkozón harmadszor veszünk részt. A négy éneket adtunk elő, Ászichácé járát, Vár, Austerberg, a Mädel draußen ist es schön, ich bin ein Steirabu. Der 24-jährige deutsche Chor aus Bonhard hat ein Lied Strauss gesungen. Die vier Lieder wurden mit Zitterbegleitung vorgetragen. Ich bin Németh Tibor, Chorleiter des Bonharder Deutschen Nationalitätenchores und wir sind heute also hierher zugekommen und wir haben ungardeutsche Lauter, ungardeutsche Volkslieder ausgewählt, einen Liederstrauß gesungen, insgesamt vier Lieder. Die erste war im Wiesental ein Häuschen steht, dann rote Wolken am Himmel, dort unten im Unterunterland und zuletzt schenkt mir wohl was baurisch ein. Die waren die Lieder und über den Chor noch etwas. Dieser Chor singt schon seit 1980 zusammen, also jetzt sind wir 42 Jahre alt und wir singen nicht nur ungardeutsche Volkslieder aus der Gegend von Bonhard oder besser gesagt vom Komitat Tolnau und Branau, vielleicht auch noch ein bisschen Chomodai, sondern wir singen auch noch Kirchenlieder, ungardeutsche Kirchenlieder. Wir haben schon auch an einigen Messen schon teilgenommen. Dieses Jahr konnte neben den Chören auch eine junge Akkordeonistin ihr Können vorstellen. Ez a harmadik évem, hogy harmonikázom. Igazából azért kezdtem el, mert a családom nagy része sváb, és itt a koncerten, vagy ezen a műsoron a három keringőt fogok játszani, és egy polkát. Hát legfőképpen svábokat szoktam játszani, de néha franciát is, meg hát attól függ, hogy melyik tetszik, meg mi tetszik. Ugye egy héten egyszer egy órán van, de hát amikor lehetőségem van, akkor majdnem minden nap elő szeretem venni, mert ez megnyugtat, meg segíti tanulás előtt is kicsit fellendülni, vagy jobb kedvedelít.
Viele Menschen versammelten sich bei dem Treffen, um den Chören und einander zuzuhören. Die Veranstaltung wurde mit einer gemeinsamen, von den Chören vorgetragenen Lied abgeschlossen. Die katholische Kirche feiert den Geburtstag der Jungfrau Maria am 8. September. An diesem Tag bringen die ungarische und schwäbische Bevölkerung ihre anderswo gekauften Reliquien zum Abschied, auf Pilgerfahrten noch immer zur Marienkapelle in der Nähe der Siedlung Maraza in Branau. Die anderen Quellen in der Umgebung sind in diesjährigen Trockenheit versiegt und nur hier, vor der Kapelle, fließt das klare, kalte Wasser. Durch ein Wunder, das hier geschah, wurde die Kapelle am Waldrand zu einem Ort des Abschieds. Kisboldogasszony napján gyalogos zarándoklat indult Marázáról a másfél kilométerre fekvő erdőszéli Mária kápolnához, ahol szentmisét is tartottak a helybéli és a környező településekről érkezett híveknek. A kápolna mellett forrást és már kutat is találunk, ami egy itt történt csoda miatt vált búcsújáró helyé. A vakkislány meggyógyult a vizétől a szüzanya közbenjárására, és ezért kérjük mi is már a szüzanyát, hogy lelki szemünk nyíljon meg az igaz értékekre, és azokhoz tudjunk ragaszkodni, hitünket el ne veszítsük. A kápolnát a közelmúltban újították fel társadalmi munkában a marázai lakosok. Az erdőből kellett kibontani a már romos épületet. A kápolna tetejét zsolnai kerámiák díszítik, mint ahogy a kútét is. A Mária kápolnához a hívők még ma is elhozzák máshol búcsukban zarándokutakon vásárolt erekéiket. A környéken lévő többi forrás az idei nagy szárasságban kiapadt. Egyedül itt a kápolna előtt csordogál a tiszta, hideg víz. A kápolnát felújították a 90-es évek elején egy német úr, aki Marázáról származik, ő adott rá tőkét, abból felújítottuk, és az emberek próbálják azóta rendbe tartani az önkormányzattal egyetembe. Most történt egy erdőírtás, egy favágás itt, de utána mindent rendbe tettünk, ahogy megpróbáltuk, hogy visszanyerje a régi formáját, és szeretnénk még sokáig megőrizni az utókornak. A falu az három nemzetiségű volt, magyar, sokat és német nemzetiségű, de békében megéltek egymás mellett, ameddig a politika nem szólt bele, de hála Istennek háború óta minden rendben van, ugyanúgy élnek együtt az emberek. Jellemző volt az századokkal ezelőtt, ugye általában itt a Baranya megyei kis falvakat német ajkú lakossággal töltötték meg a 18. század elején. Ők német ajkú lakosok, katolikusok voltak, hívő emberek, minden faluban építettek templomot, és nagyon sok helyen csodás jelenéseket éltek át, főként kisgyerekek, fiatalok, és így vált ez a kis kegyhely is egy olyan csoda jelenés helyszínéül, amit mondák, legendák őriztek meg, erről is többféle változat maradt fent. Az egyik szerint egy juhász vaklánya itt nyerte vissza a látását. Van olyan változat is, hogy egy horvát asszony itt a szőlőjébe kapált, és az ő kislányának volt egy Mária jelenése. És ezek olyan csodás történetek voltak, amit a nép felkarolt, kis kápolnát építettek ezeken a helyeken, a Szentkutat megépítették, és minden évben ide elzarándokoltak. Ez a kis kápolna Kisboldogasszony titulusát vette föl, így mindig szeptember 8-án tartottak itt búcsút, és ez mind a mai napig így is szokás, és a mai napon is szép számmal érkeztek ide zarándokok. Maráza településen az 1990-es években elvándorlási hullám indult meg. A folyamat most megfordult, a fiatalok egy része már vissza is költözött külföldről a faluba. Egy éve költöztünk haza Magyarországra, Ausztriából, és gondoltuk, hogy fontos a falu hagyományainak a megőrzése, úgyhogy minden évben el szoktunk jönni a kislányommal, hogyha itthon vagyunk, és úgy gondoltuk, hogy képviseljük kicsit a fiatalságot. Szűzanya megsegített egy kislányt, mert ugye vak volt, és azóta ez már nagyon régi, még a nagyszüleim óta megvolt, csak ugye lerongyolodott, és akkor 97-ben felújították, csak a falak álltak. Sok éven keresztül, és azóta volt egy diakónus, és akkor az elkezdte ezt a szűzanya búcsút, mert másképp csak mi jöttünk ki mindig vasárnap délután. Itt litániát tartottunk, énekeltünk mindig, 15-20, meg még sokszor többen. És most azóta ez most egy olyan kegyhely lett, és most minden évben megtartjuk, és hát nagyon szívesen várjuk a vendégeket, hogy jöjjenek, ugye, mert nagyon sok elszármazott, csak hát az idősek már, akik még abban a korban éltek, azok már nem tudnak. Én sajnos egyedül vagyok,
mert a férjem meghalt tavaly, de az ott, hát ő is mindig jött, de viszont a lányom itt van Pécsről, és Pécsváradról is itt van az unokám, az a szemüveges, és a kis dédim ott van az asztal alatt. Úgyhogy tavaly még a pociban volt, és most meg már október 1-én lesz egy éves, és hát úgy hozta a hátán, de nagyon melegje volt, és akkor le kellett jöjjön. A Szent Mise után szeretett vendégséggel várták a híveket. Die Deutschen, Kroatischen, Roma und Serbischen ethnische Gemeinden begrüßten Interessenten an einem gemeinsamen Nationalitätenprogramm in Mohács. Die Veranstaltung begann in einer Messe, in der Berufskirche gefolgt von ethnischen Workshops, einem Jahrmarkt, einem Kostümshow, einer Verkostung von Speisen und einer kulturellen Show. Eine der wichtigsten Botschaften des Tages war die Wichtigkeit, seine Nationalität und Religion bekannt zu geben. Az egykori vásári forgatagok hangulata elevenedett meg szeptember 17-én Mohácson. A rendezvény három nyelven megtartott szentmisével kezdődött a fogadalmi templomban, majd a településen élő négy nemzetiség, a német, a horvát, a roma és a szerb, a város főterén különféle standokon mutatkozott be a rájuk jellemző népviseletekkel, mesterségekkel, szokásokkal, ízek, illatok, kultúrák találkozása mottóval. A rendezvénynek az a alapkoncepciója, hogy mind a négy nemzetiség meg tudja mutatni a saját kulturális értékeit, legyenek ezek akár a kézműves hagyományok, szokások bemutatása, a néptánc hagyományok bemutatása, a népviselet maga, a népviselet bemutatása, illetve természetesen a népzene, mint olyan, ami nagyon fontos részét képezi a nemzetiségi kultúrának. És hát ezeknek az egyvelegét igyekeztünk itt a Mohács főterére elhozni, és hát úgy látom, hogy sikerül, és egyre többen leszünk, hála jó Istennek. Az esemény érdekessége volt, hogy nem csak az idősebbek, hanem a fiatalabb generáció képviselői közül is többen népviseletben érkeztek a fesztiválra. Ez egy nagy nyárádi népviselet, az én dédi mamám vart a saját kézzel, mind az alsó szoknyáktól kezdve egészen a felső szoknyáig, és ami a nagyon érdekes benne, és amire nagyon büszke is vagyok, hogy a legfelső alsó szoknyám, ez az én dédi mamámnak, aki most 97 éves lesz, a mennyasszonyi szoknyája volt, és ez a kabát pedig az szintén a mennyasszonyi kabátkája volt, úgyhogy ezért vagyok már nagyon büszke, és mindentől örököltem. Alkalmanként, amikor ilyen rendezvény van, vagy amikor bemutatjuk a svábruhákat évente pár alkalommal, illetve mint táncos elmondhatom, hogy most már nem, de táncoltam, és akkor svábruhában táncoltunk, léptünk fel sokszor, sok helyen. Az eseményről nem maradhatott el a gasztronómia sem. Minden nemzetiség hagyományos ételekkel készült. Grízből, lisztből, tojásból, vaníliacukorból és tejből. Ez az alapanyag, az összetétel, azt nem mondom meg. Az legyen az én tétel. Remélem nagyon finom lesz, és meg lehet kóstolni. Szerintem mi nagyon tartjuk itt a sváb hagyományokat. Nekem ez az életem. Mi szeretem is csinálni, és szerintem mindegyikünk szereti csinálni, aki itt van, mert hiszen azért vagyunk itt. Alapvetően mi Fekedről jöttünk, tehát egy kicsit németes, kicsit magyaros, ugye a svábit annak tekintjük, hogy mindenki svábnak hívunk Magyarországon, aki német nemzetiségű gyökerekkel rendelkezik. Ez egy sváb burger, ez egy saját kis fejlesztésünk, nagyon-nagyon szeretik, már több éve készítjük. Egy ilyen kis sült szalonnás, hagymás alapot sütünk, léverkézét használunk, ugye, ami a német területeknek egy nagyon kedvelt hústerméke. Savanyú káposztát használunk hozzá, paradicsomot is, most ez egy bajor, ilyen fonott kis kalácszerűségben fogjuk tálalni. Nagyon-nagyon-nagyon szeretik, tehát ugye ez nem a megszokott, máshol nem találkoznak ehhez fogható vagy ehhez hasonlító dolgokkal, ugye a hamburger az egy megszokott bevett sztori, ennek van egy kicsit ilyen újszerűbb, kicsit ilyen németesebb ízvilága, és ez miatt nagyon-nagyon szokták kedvelni. Október 1-én indul a népszámlálás, melynek során a központi statisztikai hivatal munkatársai begyűjtik az adatokat arról, mennyien élnek hazánk településein. A nemzetiségi és felekezeti hovatartozásról szóló kérdésre a válaszadás önkéntes, de a hazánkban élő népcsoportok fontosnak tartják megvallani hitüket és nemzetiségüket. A fesztivál egyik fő üzenete is ez volt. Én azt gondolom, hogy mindenképpen nagyon fontos, hogy aki egy nemzetiséghez, illetve vallási közösséghez tartozónak érzi magát, az mindenképpen tegyen erről tanúbizonyságot, és vallja meg a nemzetiség, illetve a
etnikai vagy a vallási hovatartozását. Ugye amikor beszélünk itt pályázatokról, akkor nagyon fontos megítélés szempontjából, hogy hányan is tartják magukat adott esetben németnek, horvátnak, szerbnek, románnak, ugyanmivel hát a nemzetiségi önkormányzat alakításának is gyakorlatilag egy feltétele az, hogy adott számú nemzetiséghez tartozó legyen egy településen. Mondjuk szerencsére Mohácson nincs ezzel azért komoly probléma, hál' Istennek sokan vagyunk, de a kisebb falvakban ez egy nagyon kardinális kérdés, hogy lehetőség szerint mindenki megvallja a nemzetiségi hovatartozását. Az az igazság, hogy úgy gondolom, hogy most már ez nagyon fontos lenne, hogy mindenkiben meglegyen ez az identitás tudat. Én is egyébként úgy nőttem fel, hogy már a szüleim nem igazán beszélték a sváb nyelvet. Tehát már nem tudták úgy átadni igazán szerintem a mi generációknak azt, amiben még ők felnőttek. És ez engem nagyon megérintett igazán, hogy én sem tudtam megtanulni úgy a sváb nyelvet anyanyelvként, és mi most szeretnénk valahol ezt visszahozni, és szerintem ezért nagyon fontos, hogy mindenki érezze azt, hogy honnan jött, és hogy tudja is azt, hogy hova tart, és hogy ez nagyon fontos megtartani ezeket a hagyományokat. Én vallom magam svábnak, én svábként születtem, svábként is fogok meghalni, és a népszámlálásnál is én sváb vagyok, én ezt vallom. Szeptember végén levélben kap tájékoztatást a lakosság, minden háztartás kap egy népszámlálás feliratú borítékot. Ezt a levelet fontos megőrizni, hiszen ez tartalmazza azt a belépési kódot, mellyel október 1-e és 6-a között mindenki önállóan el tudja végezni a kitöltést az online felületen. Die Veranstaltungsreihe surgat in 750, endet am Tag der Ernte. Die örtliche deutsche Minderheitsselbstverwaltung betrachtet die Pflege der Traditionen, die Weitergabe schwäbischer Musik, Tänze und Volksrechten sowie die Bewahrung der Sprache als wichtige Aufgabe. Az Intermelodi énekegyüttes műsorával kezdődött a szederkényi Szüreti Nap. Augusztus 19-e és 27-e között, valamint szeptember 17-én a Szüreti Napon számos rendezvénnyel ünnepelte a település fennállásának 750 éves évfordulóját. A Szederkényi Szabadidős és Kulturális Egyesület célja, hogy igazi közösséggé kovácsolja a település lakosságát. Mindig megpróbálunk olyan jó zenekarokat, fellépőket, kultúrprogramokat hívni, hogy mindenki számára érdekes legyen. Nagyon fontosnak tartjuk, hogy a gyerekeket, gyerekeken keresztül elérjük a szülőket, így mindig erősítünk a gyerekprogramra, és ennek nagyon-nagyon jó visszhangja van, hiszen az óvodások fellépésével és az őnekik lévő gyerekprogramokkal nagyon-nagyon megszerették a rendezvényünket. Az idei programsorozat széles körű összefogás eredménye. A település önkormányzata és a német önkormányzat közösen szervezte és bonyolította le a rendezvényeket. Szerettünk volna méltóképpen megünnepelni ezt a jubileumot, ezt a 750 évet, amit Szederkény történetében megélhettünk, úgyhogy nagyon sokat készültünk erre. Nagyon jók a visszajelzések az eddigi rendezvényeinkkel kapcsolatban, úgyhogy én azt gondolom, hogy megérte a befektetett munkát, energiát és pénzt. Az idei évben megtartották többek között az elszármazottak találkozóját is, melyre 500 korábbi szederkényi lakos látogatott el. Engedjék meg, hogy külön is gratuláljak önöknek, minnyájuknak és polgármester úrnak is ahhoz, hogy a 750-es évforduló kapcsán megrendezték igen nagy sikerrel az elszármazott szederkények találkozóját, ahogy hallottam, több mint 500-an jöttek össze, olyanok is, akik évek, évtizedek óta nem jártak Szederkénybe, sőt Baranyában sem. Én azt gondolom, hogy ez egy olyan fantasztikus siker, amely arra kell, hogy sarkalja a szederkényeket, hogy ebből hagyományt teremtsenek, és időről időre legyenek olyan alkalmak, amikor azok a szálak, azok a kötődések is megelevenednek, amelyek az elmúlt időszakban ide kötődtek. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, kedves szederkényiek! Az, hogy ez a település ilyen komoly múlttal rendelkezik, az sok mindennek köszönhető. De mindenek előtt az itt élők szorgalmának, tehetségének, élni akarásának, tenni akarásának, azoknak a generációknak, akik ma már nincsenek itt velünk, de ezt a
települést, ezt a közösséget évtizedeken, évszázadokon át építették. Ezért azt kérem önöktől, hogy most ugyan a vidámság pillanatai vannak, de gondoljunk azokra az idősebbekre is, akik ma nem lehetnek már itt, de a kezük munkáját jelzi ez a település. És igen, a most élő szederkényiek keze munkája a település vezetőinek, polgármester úrnak, elődjének a munkája is benne van Szederkény mai képébe, hiszen azok a fejlesztések, amelyek az elmúlt időszakban elindultak, magyar kormány, Margit János képviselő úr és a Baranya megyei önkormányzat támogatásával, azok is ma már mind hozzájárulnak Szederkénynek a látképéhez, hiszen mégiscsak elkészült az a kerékpárút, amelyet néhány napja adhattunk át, és nagyon bízom benne, hogy a következő időszakban hamarosan el tud kezdődni ez az élhető város projekt is a megyei önkormányzat támogatásával, amely újabb lendületet ad a település építésének, és bízom benne, hogy a település kép mellett a településnek a gazdasági újraindítása, az iparosítása is el tud kezdődni a következő időszakban, a kormányzat és a megyei önkormányzat támogatásán nem fog múlni, úgyhogy bízom benne, hogy a következő időszakban újabb sikerekkel és jó hírekkel szolgálhatunk. Bár az időjárás nem kedvezett a születi napnak, a szervező Szederkényi Szabadidős és Kulturális Egyesület megfelelő helyszínt biztosított a rendezvénynek, szombat estére megtelt vendégekkel a fesztivál sátor. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Auf Wiedersehen.